Szentesi Józsefet, a Eger Futóklub elnökét, a rendezvénynek a két fő szponzora, Balogh László, az SBS Kft. Ügyvezető igazgatója, és Rácsi Botond Eger megyei Hívóvárosnak a alpolgármestere, Bárány Attila, a Egri Vízilabdaklub elnöke, és Bessenyei Viktor, a Bessenyei Kórház képviseletében. Akkor elsőként én Szentesi Józsefet kérném meg, hogy mutassa be nekünk, hogy miről is szól ez a rendezvény. Köszönöm szépen. Nagy tisztelettel köszöntöm is a sajtó képviselőit. Szentesi József vagyok, az Eger Futóklub elnöke. Június 30-án rendezünk egy terepfutó versenyt, az első SBS Terepfutó Fesztivál néven. Remélhetőleg bízunk benne, hogy hagyományteremtő célra, tehát évenkénti megrendezésben. Elnézést, első sajtótájékoztatom, tehát hogyha bakikat követek el, akkor kérem nézzék el. Hogy miért is rendezünk, miért is döntöttük el, hogy rendezünk egy terepfutóversenyt, úgy vesszük észre, egy hiánypótlást tudunk végrehajtani egri szabadidő sportéletben. Van városi futás, van vegyes futás, ami ugye az Eget-hegyre visz föl, mi pedig szeretnénk rendezni egy tisztán terepfutó versenyt. Központja Egri Apollo sportrepülőtéren lesz, valamint a szemben elhelyezkedő autós pihenő. A verseny helyszíne Eger és a Várkonti Turistaház közötti turistajelzéssel ellátott útvonal, az Eget-hegy érintésével, kivétel a 6 km-es szőlőfutó elnevezésű távon, amely a szőlőtáblák közt fog elhaladni, Eget-hegy lábánál. 3 távon szeretnénk a megmérettetést, hogy megmérettessék magukat a versenyzők, 6 kilométeren, mint amit az előbb említettem, ennek 100 méteres szintemelkedése, 13 kilométeren, ennek 430 a szintemelkedése, és 28 kilométeren, amelynek 999 méter szintemelkedést tudtunk belevarázsolni ebbe a távban. Szeretnék külön köszönetet mondani támogatóinknak. Sikerült egri vállalkozókat megnyerni ennek a versenynek. Főtámogatónknak, Balogh László, SBS Kft. Ügyvezető igazgatójának, mint főszponzorunknak és fővédnökünknek, valamint Rácsi Botond úrnak, aki fővédnökséget, tisztséget vállalta el. Védnöki tisztségben sikerült megnyernünk tiszteletbe a Egri Vízilabda Klub elért eredményeinél a Bárány Attila, technikai igazgatót, és mint említettem, egri vállalkozók képviseletében Bessenyei Viktor urat, a Bessenyei Kórház képviseletében, Stümmer Kft-t sikerült ennek a támogatásával megnyerni, valamint az Aviva Jászberényi képviseletét, speciál ők nem egriek, és támogatóként tudjuk még jegyezni a Bükki Nemzeti Parkot, valamint az Eger Erdő ZRT-t is. A futás alatt a versenyközpontban különböző programokkal szeretnénk tehát a jelenlevők szórakozását elősegíteni. Grasshoppers akrobatikus táncegyüttes tart majd a szünetekben bemutatót. Az Aviva ZRT játékos vetékedőt tart, valamint
A Bükki Nemzeti Park és az Egereltő ZRT által kapott tablókon mutatjuk be az említett cégek működését, természethez kapcsolódó munkásságukat. Milyen módon lehet nevezni a versenyünkre? Május 31-ig van az első kedvezményes lehetőség a verseny nevezésre, a következő június 25-én, és természetesen a helyszínen is lehet nevezni. Jelen pillanatban online módon van lehetőség a nevezések megtételére, de mivel elkészült a verseny tablója, a napokban sikerül ezt Eger város különböző részein elhelyezni, és vizuálisan is láthatják az érdeklődők a versenyünknek a kihirdetését. Nagyjából ennyi, köszönöm. Köszönjük szépen. És akkor a két fővédnököt szeretném megkérni, hogy mondják el, hogy mit is gondolták ugye emeli a programjának. Névadó szponzora lett az SBS Kft. Ennek a futófesztiválnak. Balagh László urat kérném meg akkor, hogy... Köszöntök mindenkit én is. Egy rövid kis előtörténet, hogy miért is kerültünk ide, miért is jutottunk ide. Én a Szentesi urat már régóta ismerem, tehát régóta egy bizonyos üzleti kapcsolatban állunk az SBS Kft-vel, és ők gyakorlatilag több kollégájával többször részt vett különböző hosszú távú maratonfutó versenyen. Azt mondom, hogy ezeken a versenyeken, amiken részt vettek, ezeket eredményeket is sikerült nekik elérni. Úgyhogy nagyon örülök neki, hogy ők ezt így felvállalták itt Egerbe, és egy ilyen rendezvényt megszerveztek, és nem csak ők, mint sportemberek, hanem mink is, mint cég tudunk ehhez csatlakozni, ehhez a rendezvényhez. Mink a sportnak nagy elhivatottjai vagyunk, hiszen a egri kézilabda felnőtt csapatot is támogatjuk, és hát a sportnak a élet fő elemének kellene lenni, amit sajnos egyre többször elhanyagolunk. Hát Józsikám, sok sikert a rendezvény jó, zavarmentes lebonyolításához, és remélem, hogy kellőképpen tudunk ebbe támogatni. Köszönöm. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen, sok szeretettel köszöntöm a sajtótájékoztató résztvevőit, külön köszöntöm a szervezőket, a verseny életre hívóit, és köszönöm azt, hogy gondoltak nyilvánvalóan nem rám, hanem az Eger megyei jogváros önkormányzatára, és hát így a képviseletében rám, hogy támogassuk ezt a rendezvényt, védnöki szerepet vállaljunk el. Ez a felkérés nem okoz számomra nehézséget, hiszen Eger minden fórumon elmondjuk, és talán már unásig van koptatva ez a közhely, de Eger egy sportos város, és ezt az utóbbi hetek, hónapok eredményei is bizonyítják. Itt most elég csak a mellettem ülő elnök úrra gondolni, aki azért a csapatai révén fantasztikus sikereket ért el idén, de hétvégén valószínűleg bajnokot avatunk labdarúgásban is, nem akarom elkiabálni, de mindenképpen lekopogom. Ezek a csapatsportágok, de aztán vannak olyan egyéni sportok, mint a futás, a terepfutás, amelynek szintén az atlétikának, a testedzésnek, a tájfutásnak Egerben nagy hagyományai vannak, több klub is, nagyon jó versenyzőkkel, nagyon jó eredményt felmutató versenyzőkkel büszkélkedik, és nagyon komoly sportélet zajlik ezekben a klubokban. Belenéztem most a naptáramba, és látom, hogy a terepfutó verseny az például a Kaláka Fesztiválnak az időpontjára esik. Ezt csak azért mondom, hogy a kettő hogy jön össze, sehogy. Igazából a lényeg az, hogy nagyon nehéz Egerben olyan hetet, vagy szinte olyan napot mondani, ahol ne történne valami esemény.
sportesemény, kulturális esemény, különböző rendezvények. Sokszor a szemünkre is vetik, hogy hát miért nem tudunk egyeztetni ezekben a kérdésekben. Hát azért, mert egy határon túl nem lehet, hiszen tényleg egymást érik ezek a rendezvények. És ez a szervezők, a rendezőket dicséri ez az igyekezet, hogy annyi programot biztosítanak az egriek, kultúra, sport, a szabadidő hasznos eltöltése iránt érdeklődők számára, hogy egy ponton túl már nem is lehet egyeztetni, nem is kell egyeztetni, hanem örülni kell, hogy ilyen változatossággal bír ez a város. Ezért még egyszer külön köszönet a szervezőknek, rendezőknek, hogy ezt lehetővé teszi. Eger önkormányzata pedig a különböző háttér szolgáltatást nyújtva, mivel ugye a verseny Eger közigazgatási területén zajlik részben, ezért a különböző engedélyek, a logisztikai hátteret biztosítva igyekszik hozzájárulni ezeknek a rendezvények a sikerességéhez, többek között a SBS Egethegyi Terepfutó Fesztiválnak a sikeréhez is. Én bízom benne, hogy ez nem csak egy terepfutó fesztivál lesz, hanem valóban az első, és minden évben megrendezésre kerülhet majd, és akkor is oda fogunk állni és támogatni fogjuk ezt az eseményt. Köszönöm a figyelmet, hogyha kérdés van, akkor szívesen válaszolok. Szentesi úrtól kérdezném, hogy mit lehet tudni a házigazda klubról? Eddig nem nagyon volt ismert a közvélemény számára az egyesület. Köszönöm. Tavaly alakultunk 2011 márciusában. Fő célunk igazából egy kis baráti társaság futóversenyeken való részvétel, de már ott elhatároztuk, hogy amennyiben lehetőségünk nyílik és tehetségünk is engedi, akkor futóversenyeket is fogunk szervezni. Ez az első lehetőség erre, hogy megmutassuk magunkat, amennyiben is remélem jól fog sikerülni. Vannak terveink következő évben is egy másfajta futó rendezvény megszervezésére. Rátérnék a kérdésekre, azt hiszem, hogy alpolgármester úrhoz lesz a kérdés, még akkor itt még szeretnénk folytatni. A alpolgármester úr is említette már azt, hogy ilyen szép sporteredmények születtek itt Egerben. Az Eger Futóklub is tisztelegve a vízilabda csapatok szép eredményei előtt az Egri vízilabda klubot kérte meg védnökként, úgyhogy Bárány Attilának adnám még át a szót a vízilabda klub elnökének. Hát szeretettel köszöntök én is mindenkit. Hát jobban merülhet fel a kérdés, hogy a vízilabda és a futás az hogyan kapcsolódik össze. Igazság szerint úgy gondoljuk az Egri Vízilabda Klubban, hogy legsikeresebb sportágként itt a városban mindenképpen olyan rendezvények mögé kell állnunk, ami az egészséges életmódot és illetve a sportot népszerűsíti. Ez a kezdeményezés ez kifejezetten olyan. Úgy gondolom, hogy ahogy már előttem is elmondták, hogy a mai életben talán egy kiútat jelenthet a sport, és mindenféle ilyen kezdeményezés mögé állunk nagyon szívesen, és nagyon megtisztelő ez a felkérés, és tényleg azt mondom, hogy nagyon köszönjük, hogy ránk gondoltak ennek a védnöki munkának az elvégzésére. Nyilván ez meg is fog jelentkezni is fog olyan módon, hogy mind a férfi csapatból, mind a női csapatból a távot valaki biztosan teljesíteni fogja. Azt nem ígérem, hogy én is, de valaki a csapatból egészen biztos, úgyhogy nagyon szépen köszönjük a felkérést, és nagyon sok sikert kívánunk az Egyesületnek a továbbiakban is. És akkor a Bessenyei Kórház, akinél támogatók részt vesz ebben a programban, Bessenyei Viktornak adnám át a szót. Köszönöm. Jó reggelt a kedves összegyűlt hölgyeknek és uraknak. Nagyon örülök annak, hogy Egerben megszervezett és Egerben bonyolított rendezvényhez egri szponzorokat és egri védnököket kerestek a szervezők. Egy szép gesztus részükről, hogy az átadott díjak egri és mindenképpen Egerhez köthető ajándékok lesznek. Ha jól tudom, akkor ugye részünkről a felajánlás a 18 év fölötti díjazottak számára különböző borok lesznek, és a 18 év alattiak pedig édességben fognak majd részesülni. A Stürmer Kft. Ajánlásaival elmondhatjuk. Igen. A Bessenyei Borház részéről jó pár
palack borral fogunk hozzájárulni ahhoz, hogy a megfáradt versenyzők egy kellemes pár percet tölthessenek el jó minőségű borokat fogyasztva. A bor és a futás kapcsolatát lehetne egy picit feszegetni. Itt a helyi főiskolán, a borászképzésben is ugye elég komoly tantárgy szól arról, hogy megfelelő minőségű borokat bizonyos dózisban fogyasztva az élettani hatását tekintve jó irányba tereli a mindenféle korosztályt. Bízunk benne, hogy ahogy a futás is jól szolgálja az emberi egészséget, a mi boraink is ugyanígy fognak ízleni, és jó szolgálatot tesznek a fogyasztóknak majd. Köszönjük! És úgy tudom, hogy a médiák képviselői ezt már meg is ki is próbálták. Igen. Úgyhogy majd a sajtótájékoztató végén akkor ezt majd át lehet venni, és akkor most még kérdések, hogyha bárki részéről nem volt. Igen? Milyen részvételre számítanak egy első alkalommal? Jó esetben. Köszönöm. Hát a versenykiírásban a két nagy távnak maximum 100 fő részvételét limitáltuk. Természetesen mi örülnénk ennek, hogyha ennyi résztvevő ellátogatna el a versenyre, már két nagy távon. Mi úgy gondoljuk, vagy reméljük, hogy mivel első rendezés is, és magát a szervezést is egy kicsit későn kezdtük el, ugye olyan 60 fő részvételét már úgy érzem, hogy akkor sikeresen tudtuk megrendezni a versenyt. Remélem, hogy azért ennél több is lesz. De reálisan. Nyílt a verseny, tehát különböző internetes fórumokon természetesen megjelentettük a versenyünk kiírását, úgy a BSI, a Budapesti Sportigazgatóság, egyéb futófórumokon megjelentettük. Visszajelzések vannak már regisztrált indulónk is, akár külföldről is várjuk a nevezéseket, tehát nincsen behatárolva sem régió, sem országhatárt tekintve. Akkor nagyon szépen köszönjük mindenkinek, aki eljött. Szép napot kívánok! Köszönjük szépen! Kérdező.